A németben a főnevek is helyettesíthetők személyes névmásokkal. Hogyha egy szónak der a névelője, akkor az az er, azaz ő személyes névmással helyettesíthető. Ha die névelője a szó, mint például die Tasche, akkor a sie névmással, ha pedig egy das névelőjű szóról van szó, mint például das Haus, akkor az es névmással helyettesítjük. Ha többes számban áll a főnév, akkor ők, azaz a sie névmással helyettesíthető. Itt a táblázatban látható a személyes névmásoknak a ragozása. Ha ugye én, azaz is, az engemet, az ugye a tárgyesete, az akuzatívja, az lesz a mich, és a harmadik sor az pedig a dátív, a részes eset, azaz nekem, ami mia. Du, dich, dir, és ugye a három ő, az er, sie, es, ami még egyszer nem csak élőlényekre használható, hanem hogyha a főnevet nem szeretnénk ismételni sokszor egymás után a mondatokban, akkor a névelőjük szerint ugyanezekkel a névmásokkal helyettesíthetők. Ha azt szeretném mondani, hogy velem, akkor ugye a valvel előjáró szó az a mit. A mit az mindig részes esettel áll, tehát majd itt a dátív sort fogjuk nézni. Velem, én velem, tehát az isnek kell a részes esete, ami a mia, tehát velem, mit, mia. Ha azt szeretnénk mondani, hogy hozzád, ugye te hozzád, a hozhez höz az a zu. A zu szintén dátívval áll, tehát megint csak az utolsó sort fogjuk ebből a fenti táblázatból nézni. Te hozzád, a te, du-nak a dátívja, az pedig dia, tehát a hozzád zu dia. Nálunk, itt nekünk a nálnél előjáró szóra lesz szükség, azaz by, mi nálunk, tehát itt a virt fogjuk nézni, a vír oszlopát, és szintén részes esetre van szükségünk, mert a by előjáró szó az dátívval, részes esettel áll, amik belőle pedig az ons, tehát nálunk by ons. Ha pedig azt szeretnénk mondani, hogy az enyém, tiéd, övé, ezeket úgy hívjuk, hogy birtokos névmások, és itt ugyanúgy látható, hogy ha az enyém a mine, ha a tiéd a dein, az övé fiújé a sein, az övé lányé, az pedig az ia. Itt erre figyeljünk, mert ez gyakori hiba szokott lenni, hogy a kettőt felcserélik. Ha ez, tehát a szónévelője das, akkor ugye megint csak az övé az a sein, a miénk az unser, a tiétek az euer, és az övéké az ia. Viszont itt egy csillag látható, a csillag pedig arra utal, hogy bizony ragot is kell, hogy kapjon ez a birtokos névmás, méghozzá annak függvényében, hogy az utána lévő szónak mi a névelője, mondjuk az én testvérem, az én lánytestvérem, akkor a lánytestvérem az die, Geschwister, tehát, és alanyesetben vagyunk, akkor egy elbetűt fog kapni, meine Schwester. Ha viszont azt szeretném mondani, hogy az én lánytestvéremnek, azaz részes esetben vagyunk, akkor itt a die, mert die Schwester, dátív sort nézzük, az er végződés, meiner Schwester. A mi kutyánkat. Először is a miénk az ugye az unser. A kutya névelője az der, tehát itt fogjuk a der oszlopban kikeresni a névelőt, és kutyánkat az tárgyeset, tehát en végződést fog kapni, ez ugye a der tidász ragozásakor, és ugye der, tén neki a tárgyesete, tehát
Ha valaki ezt a ragozást ismeri, akkor egyértelmű, hogy miért éjen lett a végződés, és akkor ezt az éjent most az unser után rakjuk, mert hogy azt mondanánk, hogy a mi kutyánkat, tehát unseren Hund.